A Football Live szabályai egyszerűek. Van egy adott téma, amire a játékosoknak válaszolniuk kell 30 másodpercen belül. Vegyük példának az állatokat. Az első játékos megtippeli, hogy hány állatot tud felsorolni fél perc alatt. Azt mondja, hogy 10. Ekkor a második játékos dönthet úgy, hogy tovább licitál, vagy feladja, és azt mondja hazug. Példaként mondjuk azt, hogy a második játékos úgy gondolja, hogy 15-öt tud felsorolni ennyi idő alatt. Ekkor az első játékoson múlik, hogy hogyan tovább. Tegyük fel, nem tud annyit, és azt mondja hazug. Ebben az esetben a második játékosnak 30 másodperce van felsorolni 15 állatot. Ha sikeresen teszi, kap egy pontot. Ha pedig kevesebb sikerül, vagy lejár az idő, az ellenfél kapja meg az egy pontot. Az Enebai gaming piacon több mint 20 000 digitális termék elérhető. A legújabb játékokat, FC pontot, ajándékkártyákat és sok minden más megtaláltak az oldalon olcsóbban. A Trustpilot megerősíti az oldal hitelességét, és probléma esetén a live ügyfélszolgálat bármikor rendelkezésetekre áll, úgyhogy aggodalomra semmi ok. Minden info és link a leírásban. Akkor EB-győztes csapatok. Kezdjük azért lazán, nem? 3. 5. 6. 7. Hazug. Legyen. Mennyi időm van a fél perc? Most tudod a válaszokat? Micsoda? Akkor 3, 2, 1, go. Szóval, spanyol, francia, olasz, angol, német, belga, lengyel, horvát, cseh, nincsenek ilyenek. Szerintem amúgy 4 volt helyes eddig, max 5. Igen, az angol az nem volt jó. Igen, az van akkor 4. Tényleg? 4, igen. Mennyi idő van még? Hát mi lehet még? Nyerte? Az oroszok? Igen. Van 7 egyáltalán? Mennyi van? Nem tudom, mennyi van pontosan. Összesen, tehát mondom, mik vannak. Szovjetunió, spanyol, olasz, német, csehszlovák, Cseh is volt, igen. holland, dán, Holland, ki van? francia, görög, portugál. Igen, hát Portugál, ugye Ronaldoék, görög meg... És nem mondtad a portugált? Nem. Ezt most nem volt komolyan. Nem mondtam. Pedig a Izét fejemben mondtál. volt. Úgyhogy ez... Mindegy, messze volt. 1-0 ide. Hát akkor menjünk még egy kicsit könnyebbre, mert úgy látom, ez kicsit nehéz volt. Wow! Tehát akkor tudjuk, mit jelentenek a legendák, icon játékosok, tehát akkor icon játékosok per legendák. Ennyi, ez ekkora nagy témakör. Azt hittem, hogy legalább nemzetre lebontjuk. Te kezded amúgy. Jó, 15. 30 másodperc, 16. 16. 17. 18. Legyen, meghallgatom. Én meghallgatom. Azt mondja, én meghallgatnám ezt a 18-ot. Jó, 3, fél perc, let's go. 2, 1. Számoljatok: Scholes, Lampard, Gerrard, Shearer, Rooney, Beckham, Ashley Cole. Oké, megyünk Ronaldinho, Kaká, Zidane, Cafu, Maldini, Nesta, Xabi Alonso, Xavi, Iniesta annak számít? Cruyff, Hulit, Van Basten, Zedorf. Azért gratulálok, hogy Titit nem mondtad, ezt gratulálok. Próbáltunk nemzetekre menni, tesó, csak hogy legyen valami. Próbáltam nem tudtekre menni, végigmondta az angol választ. Hát azért, hogy könnyebb legyen, hogy ne össze-vissza menjek, ez egy taktika. Ez jó volt amúgy. Én úgy Mert nyilván tudok még többet, csak ez jó volt. a francia még nem jutott Ez el. nagyon jó. Köszönöm szépen. Jó csináltad, nagyon. Na tehát akkor most megyünk egy kicsit nehezebbre, most itt az agyatokat egy kicsit mozgassátok meg. Igen. Tehát ikonikus jelenetek, itt gondolok arra, mint amikor Zidane megfejelte, ugye Maseratit. Maserati. Vagy hogy hívják? Vagy hogy hívják azt a... majdnem ugyanaz. Maserati. Húha. Amúgy ez nehéz. Hát igen, mert ezt, vannak hogy jó elmagyarázod, hogy fú. Igen, és elmegy az idő azzal, hogy magyarázol. Igen. Én kezdem. Ja, bocs. 3. 6. 7. 7. Tudsz hetet mondani, te só? Nem tudom, majd kiderül. Akkor meghallgatom. Én nekem 6-ot azt mondom, hogy tudtam volna, de 8-at már nem biztos. Jó. Akkor 3, 2, 1, go. Jó, Sergio Ramos 93. percben a fejes gól, azt Igen. tudjuk. Remontada a Barszának a PSG ellen, az 2. Igen. Messi VB győzelme, szerintem az 3-nak számít. Igen. Nehéz lesz most már. A Liverpool a United ellen az a 7-0-ás vagy 7-1-es győzelem, az annak mondható végül is, nem? Igen. Igen, mennyi van eddig? 4. Még 3-at kéne valahonnan szerezni, pedig nagyon sok van.
Az a baj, leblokkolt az agyam. Én tudod, miken gondolkoztam, hogy amikor a Simeone fogta a faszát, ilyenek? Tényleg, hogy a Ronaldónak meg a Bélolló, meg a Ronaldo, én ezeket gondolkoztam. Igen, nekem ezek jutottak eszembe, nem ilyen meccsek, hogy remontádám. De amúgy nekem a fejemben rögtön, amikor írtam ezt, eszembe jutott az, amikor Sergi Roberto a PSG. Azt mondtam. Ja, igen, meg az Zlatanolló, ugye? Igen. Ezzel meg a Beckham, amikor fölé rúgta 30 méterre. Vagy a Cantona rugásra, ugyebár. Nekem ezek jutottak. Az a baj, leblokkolt az agyom amúgy, mert ugye meccsekre mentem, és utána nem tudtam már átváltani, mert 30 másodperc volt a fejembe. De amúgy ez jó, mert ez így 2-1, úgyhogy menjünk tovább, akkor a következő körre. Nehezebbet, vagy kicsit könnyebbet? Hát ilyen mid nincs, valami mid. Nem tudjuk, hogy milyen. Nem, a könnyű az eddig győzt. Ez olyan jó volt, igen. Hát azt hittem kicsit fogalmatlan könnyebb. voltam ott teljesen. Igen? Legyen akkor egy könnyebb a végére. Igen. Lehet akkor simán csak brazil játékosok. Lehetnek ikonok, lehetnek jelenlegi brazil játékosok. Hát csak only brazil player. Így van. 14. 15. 16. 18. 19. Hazug. Ennyi. Tehát akkor 3, 2, 1. Szóval, Dida, Cafu, Miranda, Marquinhos, Thiago Silva, Robbie Carlos, João Enrique, Neymar, Lucas Paquetá, Zé Roberto, Dinho R9, Robinho, Vini, Rodrigo, Rafinha, nem tudom hol tartok, 16. Oscar, a Martinelli, Még egy. Rafael. És pont lejártott. Azt nagyon szép volt amúgy. De az honnan jött neked eszedbe, amúgy nem is értem. A João Enrique, mert féltem, hogy a pozícióra jobbról balra, és valamiért a left back után, a Robbie Carlos után ez jutott eszembe. De amúgy meg lett, úgyhogy legalább epikus volt, ami azt jelenti, srácok, hogy 2-2 van jelenleg, és pont jól jött ki ez. Nincsen scriptel, meg semmi amúgy, de ez a döntő lesz most. Szerintem látszott így ennél a körnél, hogy ez nem volt scriptelt, igen. Ez kemény volt amúgy. Na. Igen, akkor egy döntő. Jó. Hát ez nagyon nehéz lesz. Igen. De mivel futballrajongók vagytok, ez az életetek, ez a munkátok, tehát én akkor azt mondom, hogy Puskás díjas játékosok. Aki meg is nyerte. Aki meg is nyerte, persze. Ó, tesó, ez most komoly. Amúgy tudok pár, de nem könnyű. Ja, én tippelek elsőnek? Hát kezdek egy gyengével, inkább most safety-be. 2. 3. 4. 5. 6. Én többet nem tudok, úgyhogy ezt most 6-ot átadom Zónikának. Hát akkor 30 másodpercen van, srácok, ez a döntő, hogyha tudom, akkor én nyerek, hogyha nem, akkor Rofi nyer. Kb. 4 ment volna nagyjából. Úgyhogy mehet. 3, 2, 1, go. Zsóri. Így van. Messi. Igen. Cristiano. Salah. Ő nyert a Cristiano, ugye az óló gól helyett ő nyerte meg abban az évben. Ibrahimovic. Igen. Ki nyerhettem még? És ez 5. Igen, még egy kell. Itt. Thierry Henry. Mondok Ronaldinho. Nem tudom. Ronaldo Nazario. Benzema. És nem lett meg. De amúgy mondhatod volna ugye a Izét, a Bon Matit, vagy a Putellas. Ja, hogy női játék, mondjuk amúgy nem tudtam volna. Milyen férfi playerek voltak még? Férfi playerek. Zlatan nem nyert soha. De az ólóért megkapta. Azt meg is adta. Az 5. Ja. Tehát tesó Puskás díjat nyert Garnacho. Tudod melyik az, igen. Puskás díjat nyert Mr. Sarkazó Zsirú. Igen, a Zsirú is nyerte. Ez nekem is jutott eszembe. Ugye, hát aki ismert még, James Rodriguez. Ja, a VB góljával, tudom. Szabadrugással vagy? Nem, a kapásból. igen. Ja, tudom. Ja. Bale sem nyert amúgy? Nem, mert abban az évben, amikor Ronaldónak volt az ólója, meg a Bale-nek is azt hiszem, nem ők nyerték, egyik sem, hanem a Salah vitte el egy ilyen cselezős góllal, ami... Olyan no-némek nyerték amúgy. A Messi az miért kapta a Bilbaos szólóra? Egy szólóra végig, amikor ment. Szerintem a Bilbao ellen, igen. Srácok, ez azt jelenti, hogy a végén sikerült elrontanom, mert nem jutott eszembe még egy player. Mondjuk a Garnacho teljesen kiment a fejemből. Én 4-et tudtam volna, nagyon max 5-et, nekem sem sikerült volna. Az a durva amúgy, hogy tényleg ezek a legendák például, amiket a végén már csak mondtam, egyik sem nyert.
és van pár random ember is amúgy, aki megnyert. Amúgy Neymar sem nyert? Így eszembe jutottuk így pluszba. Mert talán ő még amikor Santos De volt. nyert a Santosnál. Na, itt pedig látod, most jutott. És a Dinnyót mondtad helyette. Kit mondtál még? Amúgy Iniesta is nyert. Azt sem Az mondtam. Iniesta, mit csinált az Iniesta? Szerintem valami EB-s, vagy VB téma. Ja. Úgy emlékszem. Ja, Robben nem nyert? Barcelona izé ellen, Chelsea ellen. Ja, hát Elcsalt a hír, elcsalt az. Na jó van, amúgy nagyon fun volt, így Offi nyert, úgyhogy Köszönöm barátok, köszönöm szépen. Srácok, hogyha szeretnétek még ilyen videókat látni, akkor mindenképpen dobjatok egy lájkot és írjátok le a komment szekcióban, illetve hogyha másfajta tartalmat is szeretnétek, akkor azt is. És ne felejtsétek el lecsakorni Offinak a csatornáját is, hiszen ott is felvettünk mostanában egy pár jó kis videót. Úgyhogy köszönjük szépen a figyelmet, és mindenkinek szép napot, sziasztok! Szevasztok!